Sziasztok, Zoli vagyok, és ez itt a Need for Speed Most Wanted. Egy ilyen tutorial videó, hát igen, már rég nem volt videó. Én is beteg voltam, nem volt kedvem, meg még mások. Úgyhogy ez nem is igazából egy ilyen... Ez igazából egy tutorial videó. Hogy most látjátok, hogy... Most nem látjátok. Mindjárt látni fogjátok. Ennyi pénzt összebírtam szerezni. És 27%-nál vagyok. Na most ezt hogy csináltam? Elmondom nektek. A háttérképért ne is haragudjatok. Anyukám gépén használom. Úgyhogy itt van ez, egy ilyen Need for Speed Most Wanted Save Edition nevű WinRAR mappa, amit lebírtok tölteni. Ha ezt beírjátok, na, ez meg van nyitva, ami így néz ki maga. Itt kiválasszátok a profilotokat, és itt beírtok egy nullát. Látjátok? Nulla, és nulla. És rámentek erre, hogy save. Igen, ezt fogja írni, mert neki ez nem tetszik. Úgyhogy most mondjuk egy 1000-es. És... Na, egy 1000 dollár, és 233 körözés. Rámentem, hogy save-re. Csak az a lényeg, hogy ne legyen bekapcsolva a játék, hanem utána nyissátok meg, hogy legyen ideje persze betölteni. Na, amint betölt, na és látjátok? Úgyhogy én is nagyon meglepődtem, amikor ezt láttam és letöltöttem, mert hihetetlen, hogy ilyenekre képesek. Na és 1000 helyett mondjuk legyen 100 000. Látjátok? 100 000. És itt van a körözés, az még mondjuk legyen így, és leszévelem, megnyissuk a játékot, na, és meg is van. Tehát ez a pénzhack és a körözés szint hack, vagy cheat, kinek hogyan tetszik. Na, hát ennyi lett volna a videó, ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok, kommenteljetek, sziasztok!